ahhoz, hogy ide jutathassák ezt a világot, ahol ma tart.
Ezért a magyar ősséget őstörténelmi kutatásokon keresztül alig lehet bemutatni, alig lehet elfogadtatni, annál könnyebb út nyílik viszont számunkra a magyar nyelvű ősségének a bemutatásával és azon keresztüli bemutatásával. Hiszen a magyar nyelv, ez egy élő szervezet, azt még ides soha jó néhány millióan beszélik, és ezen ki lehet mutatni, félreismerhetetlenül az ősség minden elég, de nem csak az ősiségét, hanem az isteni teremtettség minden jelét is. Heidegger idézem, mint ez álló gondolatként, ő egész életében azt vallotta a filozófiájának lényege, hogy az emberi társadalmat az viszi előre, hogy támad valamilyen gond, vízorge, és ezt valahogy meg kell oldani. Dergebanke, a gondolat, amely megoldja. És ebből fáradozásával az ember, hogy a gondot, az adódott gondot megoldja, mindenféle megoldást kitalál, és ez viszi előre az ember társadalmat. Később tudta meg, hogy van egy nyelv, ahol a zorge és a gedanke az ugyanannak a szónak a töve, és ekkor mondta, hogy ha ezt tudta volna, akkor bizony inkább magyarul írta volna a műveit, hiszen a gond és a gondolat, amely a gondot megoldja, az lényegében az ő felismerése szerint az emberi szellemnek az útja. Hát ezzel a biztatással kívánok önöknek kellemes együttlétet, és jelzem, hogy a Magyarok Világszövetsége el is indult ezen az úton. Az Európában legnagyobb lélekszámban anyanyelvként használt nyelv a német, ezért Varga Csabának a zseniális könyvét, a Kőkor írő nyelve című könyvét lefordítottuk németre, a nagyszerűen sikerült német fordítás a birtokunkban, és ennek a nagymértékű terjesztését elkezdtük a német nyelvterületen, Németországban, Svájcban és Ausztriában. Kérem önöket a tehetési vendégeinkre különös tekintettel, hogy járuljanak ehhez hozzá, mert ha lesz majd 1 millió német, akik a könyvet elolvasta, akkor majd Trianon megrendése Jánci könyvet sikerül fog menni. Kedves elnökasszony, köszönöm a lehetőséget. Thank you.
hatalmas lelkipásztora, ahol 412 évvel ezelőtt éppen ezen a napon a református templomban a felkelt magyar rendek és a hajnunk Bocska István Magyarország fejedelmévé választották. Vesperes úr a 400 éves évfordulót rendezte és szervezte a nagy Dézerencsen. Mi is ott voltunk kismarja küldötteként. Nagyon sokat tett Szerencs városáért, és mindezért feltételezve 2011-ben a Magyar Köztársasági Érdemben lovagkeresztjével tüntették ki. És akkor megkérem most Esteres urat, hogy idézze fel 412 évvel ezelőtti eseményt, amikor a magyar történelemben először Magyarországon fejedelmet választottak. Szerencsről érkezvén, tisztelettel, szeretettel köszöntöm mindazokat, akik a országgyűlés évforduló napját megemlékezésen most itt egybe gyűltek. A 300-as évfordulóra, 900-as évek elején a templomnak a északi falára egy márványtábla készült, aminek a felírata: e szent hajlékban szervezhettek őselődeink Bocskai István fejedelem vezérlete alatt a nemzeti és vallási szabadság védelmezésére 1605. április 17-20. Örök tiszteletben. Azt gondolom, hogy most ez az alkalom is hozzájárul ahhoz, hogy ennyi év után tiszteletünket mi is ezen a helyen leróljuk a fejedelemnél választott Bocskai István előtt. A délelőtt folyamán egy ünnepség is volt a templomban, már jó néhány éve azt a napot Szerencs városa páros napjává nyilvánította, és így április 20-án minden esztendőben egy ünnepség van, amelyen a Bocskai István gimnázium, ez a katolikus gimnázium viseli a Bocskai István nevet már régóta, szép adagias műsorral készül és azt adja elő a templom falai között. Ezen túl még a városban működik egy szintén Bocskai nevét viselő református cserkész csapat, akik igyekeznek szintén a hagyományokat megőrizni, felveleveníteni. Most emlékezve a 412 esztendővel vissza, négy olyan dokumentumot találtam, amely megőrizte azt, ami akkor ott elhangzott. Röviden kivonatolva szeretném ezt a négy dokumentumot ismertetni. Azt gondolva és azt remélve, hogy ezzel egy kicsit megpróbálunk az ízét az ottani találkozásnak felidézni. Aztán esetleg kiderülhet az is, hogy egyik másik megnyilatkozásban még aktuális gondolatok is találhatók, megszívelendő gondolatok. Az első ilyen dokumentum az még április 17-éről való, akkor mondta el Bocskai István a helyzetet elemezően. Felemlíti azt, hogy már eljutottak odáig, hogy bizonyos sikereket elértek, elmondja azt, hogy sem az ő kényelmét, sem az ő életét nem kímélte, sőt, javait is arra fordította, hogy a harcolókat ellássa, és ennek köszönhetően sikerült. Elmondja azt is őszintén, hogy igen, történtek bántalmazások is. Egyik részről is, másik részről is, és azt mondja, hogy most nem ezeket kellene fennakadni, és nem ezeket kellene csupán emlegetni. Egy szép példát említ rá, azt mondja, hogy
a jövendő jó reménységért, mint szintén zűrzavar időben menő úton járók, hogy minden órában az meleg napot várják, reáljuk az eső után, így mi is. Nem sokára aurea tempora ex apratatque pacis tranquillitate nyerjük. Ami azt jelenti, hogy aranyidő reménységében, várakozásában vagyunk a nyugodt békességet megnyerni. Ezzel a céllal gondolja, hogy most ne azon akadjunk fel, és ne azon töprengjük, hogy vajon ki milyen sérelmet szenvedett el, elismerjük, hogy voltak ilyenek. Bajnok részéről is, másik részéről is. De a célra tekintsük, ami szerintem aranyidő várható. Aztán elkezdi elemezni a helyzetet, amiben vannak. Megemlíti azt, hogy Bástya maga seregével elhagyta Eperjes városát. Eperjes városára azt mondja, hogy ez a város fundamentuma, oka országunk nagy része romlásának. És azt teszi hozzá a feladatként, hogy mindenképpen Bástyával szemben kell szállni, meg kell küzdeni, akkor is, hogyha visszatér a városba és a városba kell megküzdeni, akkor is, hogyha valóban elhagyta és már oda nem tér vissza, hanem majd a szabad területen a mezőkkel veled megküzdeni. Most az országgyűlés elő a rendek elé tárgya az, hogy akaratom ti kegyelmeteknek jó tanácsát ebben az értelemben megtudnak. Hogy hogyan történik tovább mindez. Említés lesz arról, hogy egy török segítség készen áll. Szolnoknál egy nagy hadi csapat arra vár, hogy jelzést kapjon, hol és hogyan avatkozzon be, és mit cselekedjen. Ismeretes ugye, hogy Bocskai igénybe vette a török segítséget abban a küzdelemben, amelyet hívott Bástya, illetve a abszolút csapatokkal szemben. Aztán szól arról, hogy milyen segítséget várhat a rendektől. Kívánjuk azért tudni kegyelmetektől, micsoda jó akarattal és segítséggel akarnak hazánkra ilyen javának végzéséhez, végetételéhez tenni. Nagyon fontosan tartja az összefogást. Összefogásra szólít fel, hogy most és mindezután is mennyire való segítségre tudjunk kegyelmetektől számítani. Konkrét dolgokat is említ, amikor elemzi, hogy mire is van a szükség, azt mondja, hogy a lövőszer számoknak a mozgatásához, ahhoz szekerekre és hidásállatokra van szükség. Azt kéri, hogy a rendek hassanak oda, hogy készen álljon szekér és hidásállat, hogy amikor ad primam nostram adunitionem, az első jelzésre, ezek a szekerek elinduljanak arra a helyre, ahol éppen szükség van rá. A másik dolog, amit kér a rendektől az, hogy ellátásról is gondoskodjanak. Gyűjtsenek össze bizonyos megadott helyekre, ismert nevekhez élelmet, amit oldhassunk távolban az élelmet fogyatkozás nélkül. Sőt azt mondja, hogy amit már összegyűjtöttek, azt pedig hozzák ide, hogy az rendelkezésre áll. 11 pontban foglalja össze az előterjesztését 17-ét, aminek alapján majd ezeket a segítségeket kéri, illetve ami fejtegetés alapjául szolgál annak, hogy őt
fejedelmként választja. Egy nagyon jellegzetes megállapítás, azt is tudjuk, hogy Concordia Admiris Rescrunt, azaz az egyetértés nagy dolgokban növekedik, viszont Discordia Maximilis Dilabutum. Az ellenhúzás, széthúzás pedig a még nagyobb dolgokat is szétszilárdítja. Ezért fontosnak tartja, hogy ez a gyűlés, ez az országgyűlés egyértelmű határozatokat hozzon az egyértelmű célnak a meglátásával. És kéri azt is, hogy legyen egy készenléti sereg. Kérem azért is, hittem ti figyelmeteket, tartsanak udvarokban 1000 kék gyalogost egy színű ruhában, annak szokása és módja szerint. Most hát ezek azok a pontok, amire gondolva és amiket előterjesztve az országgyűlés segítségét, az országgyűlésnek döntéseit kéri és várja. A második dokumentum, amely fönnmarad, az arról szól, hogy 20-án az országgyűlés nevében felhívják Kocskai Istvánt, a már akkor megválasztott fejedelmet, a fejedelmi esküvőnek a letételére. Hogy ki mondotta el ezt a felkérést, az nem ismeretes a beírásból, de érdemes belőle néhány dolgot idézni, szép gondolatokat fogalmaz meg. Miképpen ez nagy látható világban. A Szentisten kegyelmes Urunk fejedelme magát egyedül uralkodni mindenkor akarja, azonképpen bölcs rendeléséből akarta, hogy az emberi társaság között is jó rendtartásnak okáért minden ország tartományok és nemzetségek előtte járó fejedelme alá egyenek vettetvén. Nagyságod által indultatott dolog mindnyájunknak nyilvánvaló vagyon, hogy nagyságodnak nem felfogalkodásból, sem nem emberi tehetetlenségből, hanem egy kénytelenségből maga életének megtartásáért indítatott el. Azóta pedig minden rendelkez oly szerénységgel és engedelmességgel viselte magát nagyságot, hogy az is elég bizonyság, hogy erőszakkal semmit magán venni és eltulajdonítani nagyságot nem akart. Legelső nagy hálákat adunk ő nagy felségének, aki minket erre egybegyűjtött, és egy szintben lélekkel erre egyességetett, hogy nagyságodat, mint ami magyar nemzetünkből, és atyám fiai közül vérünkből, tagunkat, nagy szeretettel, szép egyességgel, szabad akaratunkból, urunká, fejünké és fejedelmünké az mai napon válaszolt. Elhívjék az bizonyal, az mely Isten Dávidot a jugokoklából, Mojzest a pásztorságból, Saul orságból nagy királyokká választotta, szentelte és nevelte, ugyanazon Isten velünk egyetemben nagyságunk is, a mi közöttünk való fejedelemségre az mai napban szenteli, választja és konfirmálja, azaz megerősíti. Azért kegyelmes, mint hogy az Nagyisten ebből hozzánk ilyen jó kedvét és szép áldását tapasztaljuk, hogy igaz ügyünkben, nagyságodat előnkben tűkörül és fényesül.
napnyugodván, a császár tétlensége hadaik ellen ilyen szép progresszus előhaladást adott, magunk szabadságának megkeresésére, hogy abban mind nagyságothoz dicséretesen való forgolódásáért megmutassuk hálálatosságunkat, és mindpedigve, hogy ennek utána a nagyságot jó vezérletéből és igazgatásából ugyanezen elkezdett szándékunkban elől lehessünk, és az mind mondám fejedelmünké nagy szeretettel és nagy szívvel választottuk ez mai napon, amelyben hogy mindnyájunknak szíve nyugodalma lehessen, és tiszta szerint nagyságot mindenben legitime procedálhasson, törvényesen eljárhasson. Kérjük és kívánjuk egész országból, nagyságoktól, kicsitől fogunk hagyjuk nagy alázatosan, hogy nagyságot mindnyájunk hallatára, tegnapi napon való ígérete szerint Magyarország fejedelemségének a juramentumot deponálja, azaz az estét tegye le. A harmadik dokumentum az estének a szövege, ami 20-án hangzott el az előző felhívások alapján. Az esti szövege az ez. Én, Bocskai István, kismáriai, ki az mai napon Istennek kegyelméből és az nemes, becsületes Magyarországban lévő összegyűlt uraktól, nemesektől és a vármegyének nagyobb részétől és szabad városoktól, ingyen való, szabados jó akaratunkból, szeretetekből és régi szabadságunk módja szerint való szabad választásokból választottam az Magyarország fejedelemségre. Esküszöm az élő Istenre, aki Atya, Fiú és Szentlélek, teljes Szent Háromság egy bizony igaz Isten, hogy én az én Magyarország híveimet, igaz én birodalmam alá adták és adják ennek utána is önmagukat, urukat, nemeseket, szabad városokat, minden rendeket, boldogokat és szegényeket, hitükben, szabadságokban és törvényeknek minden cikkeiben megtartom. És az országnak közönséges velünk való végzése és akarata szerint, és az én alatt való híveimmel erő és tehetségem szerint megtartatom. És ugyanezen Magyarország beli híveimmel holtom napjáig egyet akarok érteni. El sem hagyom ő kegyelmeket, sem jó, sem gonosz szerencségükben. Hírek és atyafiók elő ellen, kik Istenem, kik kellesen, hogy segíjen. És az utolsó, a negyedik dokumentum, ami erről a napról megmaradt, a esküdtétel után az üdvözlet, a köszöntés. Megint csak nem ismeretes, hogy ki mondotta ezt el a rendelkezők a nevében, de ez is tartalmaz szép részletet, amiből némely részletet fog idézni. Hevességes Urunk, nekünk természet szerint való kegyelmes fejedelmünk, legelőször mi fölségedet egész országból minden rendek nagy szeretettel és alázatosan az boldog fejedelemségben üdvözlünk, szerencsétekjük és áldjuk, hogy az erős és mindenható Isten ezt a mi nyomorult nemzetünket, ennek nagy igét fölvette, kezdette és eddig szerencsétette, ő szent felsége nagy kegyelmességéből ezután is fölségednek jó gondviselése által hatalmasan az ő szent nevének dicséretére vigye elő,
hogy a Fölséged vigyázása és kegyelmes szárnyai alatt örökös, csendes, boldog megmaradása lehessen elfutott nemzetünknek. Emlékeztetik arra, hogy mi áll a tisztével, de hozzáteszi azt a köszöntésben, hogy tisztébe különösképpen Fölségedet nem szükséges emlékeztetni. Az egyenes törvénynek és a szép igazságnak, az hatalmasoknak megzavarlászója, a nyomorultaknak gyámola, állványoknak, özvegyeknek, jövevényeknek, édesokra legyen Fölséged, az kedves és igazságos fejedelemnek tiszt kívánság. Könyörgünk azért a Fölségednek, mint kegyelmes fejedelmünknek, nagyon lázatosan, hogy édes nemzetünkhöz való szerelméből ez rombolt hazánkat, ennyi habok és háború között hányoló hajóját, kinek kormánya is után imádom a te felséget, a bízatot, igyekezzék úgy hordozni és viselni, hogy az felséget jó és kegyelmes gondviselése alatt az évek konzerváltassanak, megmaradjanak, a romlottnak és pusztulásnak kerültek épüljenek, a letapotottakat, jó hív nevük nagy részéből helyére állítassanak, amelyből Istennek nevének tisztessége először következhessék, annak után Fölségednek az egész világon kiterjedő jó híre neve örök emlékezetben maradjon, és az boldog emlékezetű fejedelmek közben számláltat rá, egyedül Fölségedet mondhassák a mi időben, Pátriám, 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 a haza atyának. Mi Fölségednek nagy alázatosan fejénként kicsitől fogok nagyik, ajánló fejünk fennállásáért való hűséges szolgálatunkat. Fölséget kegyelmes gondviselését várván fejünkre, mindnyájan egy szívvel kívánjuk, hogy az Nagyisten, aki Dávidot minden ellenségén győzedelmesítette, és Salamon királynak birodalmát békességessé, az adjon te Fölségednek emettána is minden ellenségi győzedelmet, és jó idejében az Fölséged irodalmában örökös és boldog békességet. Hát ezzel köszöntjük a fejedelmességet, és mai szerencsére formátus támogatban 1605. április 20-án, amikor ezen a napon volt ennek a pandezetnek 412-ig. Szeretném idézni először az ő első testamentumát,
amit 1595. október 5-én ír, nagyon röviden szeretném a történelmi körülményeket elmondani, hogy értjük, miről van szó. Ugye, akik történelme járatosak, vagy akik az előadásokat hallgatták, tudják, hogy ez a bizonyos 15 éves háborúnak a korszaka, a hosszú háború, amit a történészek 15 évesnek neveznek, és a Habsburg és a Török Birodalom hívja harcát magyar területen. Ekkor Erdély belső méres harcok után úgy döntött, hogy a török ellenes Szentligához csatlakozik, és hát természetes, hogy azonnal a török támadott délfelől az Alkonánál a Vasalföldön keresztül. Az ellene felvonuló magyar hadseregnek a fővezére Bátori Zsigmond volt, Bocska Istvánnak az unokaöccse, Erdély, Moldva és Havasalföld fejedelme. Ilyenkor mindig hozzászoktam tenni, hogy nekünk is kellene ezeket a területeket igényelni valójában. Ugye, mert ő volt, aki egyesítette a három fejedelemséget. Most Bocska István természetesen mellette, mint katonai vezető, nem mondom el a történetét a 15 éves hatónak, de már az utolsó, tehát nyomják lefelé Erdélyből Havasalföldön keresztül, Szinán nagyvezér, és a nagy ütközet előtt Bocska István ott a Vasalföldön, ahogy ő írja, a Dobrovica folyó partján, a magyar katonai táborba diktálja végrendeletét, hiszen a fejedelmek minden diktálta, és nem írta a leveleket és a hozzáhasonló írásokat, például a testamentumokat, és ahogy a történészek megállapították, őző nyelvjárással a beszélő irodáját járnak, hát én természetesen, hogy el fogom olvasni, és hát egy rendkívül hosszú és részletes testamentum, mindenre kiterjednék arra is, hogy ki legyen a kengyel, hát én csak a bekezdést és az első pontot fogom olvasni. Kezdetem testamentum írásomat Atya, Fiú és a Szentléleknek nevében. Amen. Én, kismarjai Bocska István, tudván azt, hogy az Úristen az ember, mint hogy a világra adta, azonképpen is neke világból kiszokta hívja, és semmilyen bizonytalanak az embertél, mint az az Úra, az, melyen az Úristen az embertől az ő lelkének kívánja. Az, ki csak áldának, nyugodalmában akik is, de kiváltképpen, aki miatt készül, mint azért kegyelmes Uram, mostan ilyen nagy pogány császának hadával elvégezett tökélet akaratja, hogy szemben megvívjon. Én pedig, minem ő rám bízatott, tízben vagyok foglalatos az én kegyelmes Uram után, méltán kell gondolkodnom utolsó órából, azért, ha az én kegyelmes Istenemnek belőlem elvégezett akaratja az leszem, hogy az ütközetem elessen. Mostan egészségben lévén, én elmével, szabad akaratom szerint teszek ilyen testamentumot. Elsőben, lelkemet hagyom az én üdvességen, igaz Istenem kegyelmibe, testemet pedig az földnek gyomrába, így eképpen. Hogyha az Istennel az úgy vagyok elvégezve, hogy ez mostani harcon az én Istenem, az én lelkömet megkívánja, és az én kegyelmes Uram mindazáltal diadalmasan maradnak, könyvök őperségének, mint kegyelmes Uramnak, méltóztassék kegyelmességéből testemet kitenni, és az atyám, anyám koporsójába, kismarjába tetetni. Feleségemnek és az atyám fiainak azt, mikre az én jogaim maradnak, átokalat hagyom nekik, hogy azt a kis szent egyházacskát igen szépen megcsináltassák, megpárdimentóztassák, és mikor az én testemet az koporsóba beteszik, annak az rakott sírnak, akit én szüleimnek és magamnak temetségére csináltattam, minek előtt az ajtaját berakják, földelnek költség. Az Úristen pedig feleségemnek, hagymás
Kális Margit asszonynak halálának óráját előhozzam. Szabadság a tengeren megi akkor, ha ott akar temetkezni. De ha ott nem akar temetkezni, égiekből végesség adassék a sírnak. Mivel a kis Margiáról jöttem magamat, temetségemnek is ehhez az én Istenemtől ott kívánom a szüleim mellett, hogy lehet. Vagyok az kis Margiai Abram ilyen szabadságot, hogy sokak közöttük az én maradékén maguk számára volt, ne ámultassanak, és semmiféle adójuk soha ne legyenek pénz is, illetve de semmiféle vetésük soha ne vagyjanak. Tizedisznót, se pedig pázsi disznót, vagy terem az ő erdejében az mag, vagy nem terem, soha ne adjanak. Ez pedig, ez szabadságot eddigre hagyom neki, hogy a Szent Egyháznak és annak körülbelül való kerítésének épületjére nagyobb szorgalmatossággal vigyázzanak és rá is érkezhessenek. Erre pedig az én atyám fiait, az igen kis Marja száll, szorgalmatosan kérem, az én igaz atyaviságomat megtekintvén, az én tőlem, őnek hagyott szabadságban, meg ne hátulítsák őket, és mielőtt az országot kezekbe veszik, egyenlő akaratból mindjárás adjanak a levelet az kis Margiaiaknak volna. Eddig az idézet. Tudjuk, hogy hála Istennek, életem alatt, sőt, győzött Gyurgyabónál, és mint török erőt ismerte meg a világ. De, ahogy várható volt, a török seregek felülkerekedtek a keresztényeken, és éveken át folyt az ördögök küzdelem magyar területen, és bizonyos történészek, például Fő Lajos, úgy vélik, és még sokan mások, hogy ekkor ott van meg a magyar etnikum a Kárpát-medencében, és hát kezdjük menetelésünket ugye a magyar borgotára. Végül ez a hosszú harc évek múlva, 1606. november 11-én a győzelmes bocskai szabadságharccal ér véget, amikor bocskai mindkét nagy hatalmat zsivataloknál végére kényszeríti. Erre egy bő hónap múlva, december 17-én, Kassán, a fejedelmi városban, vasárnapi nap volt, bocskai délelőtt részt vett az Isten tiszteleten, kurva családos lett, és délután hívatta jó embereit, és diktálta nekik végrendeletét, amit a történelem politikai testamentumnak ismert, és ebből a részleteket idéz Erdei József előadó művész formációjával, aki erre az alkalomra éppen ma érkezett meg a keleti végekről. Én, Bocskai István, Istennek kegyelmességéből Magyarországnak és Erdélynek fejedelme, székelyeknek Ispánnak, noha testemben az Istennek látogatásából ennyi időtől fogva való betegsége miatt erőtlen voltam a testvérem, de elmémben és lelkiismeretemben csendes lévén, meggondolván az halálnak minden rendeken személy válogatás nélkül való uralkodását, és annak órájának bizonytalanul voltát, ilyen testamentum kételemet rendelve, meghitt lelki pásztorom és igaz ívességre tanítom, Alvinczi Péter uram előtt, örvendi pár tanácsim, s kincstartónk előtt, s Pécsi Simon Deák, meghitt belső szekretárius. Igaz keresztény hitemről és vallásomról először, melyen üvességemre az én kegyelmes Istenemnek, Teremtőnek tartozom, ilyen vallás tészek, hogy vallom az Atyát, a Fiút,
szent lelket, teljes szent háromságot, egy bizony istenségben lenni. És az egy Úr Jézus Krisztusnak érdeméért minden bűneinek bocsánatját, és a ifjúságomtól fogva minden életemet, mind ő szent istensége, mind az emberek előtt jó lelkiesméletben igyekeztem viselni. De mint Ádámtól származott, és gyarkosság alá vettetett ember, kor, hamu, nem angyal lévén, a bűnnek terha alá vettetettnek lenni vallom, és esmélem magamat. De erős és bizonyos hitem minden én bűneimnek bocsánatja felől, oly vagyok, az én Krisztusomnak érdeméért, hogy ha mind az széles világnak bűneit, és annak számlálhatatlan voltát egyedül cselekedtem volna is, és terve rajtam volna is, az én igazítő Krisztusomnak minden híveket, én érettem is, szegény bűnös féreget, a keresztfán kiontatott, csak egy csepp vére is azoknál nagyobb, hathatósabb és érdemesebb lévén, én rólam az elmosnak, szent atyánál nékem kegyelmet és engesztelést szerzett az igaz hitem mellett engemet az üdvözülendők száma közé rendelvén, a szenteknek örök életre választott seregében, társaságában részesített, és eképpen minden kétség kívül bizonyos lévén üdvességem felől az én lelkemet ajánlom az én üdvözítő Istenemnek kezébe. Testemet pedig a Földnek, közönséges anyának hajom, ahonnan végzett. Tudván, hogy kor volt, és ismét korrá kell lenni. De viszont az igazaknak és üdvözlendőknek száma között halottaiból az is feltámadván az örök életre, az üdvességre, dicsőségre, minden szentekkel egyetemben hitet. Hitemről és üdvességes örök életemről bizonyos vallás térén vészen szemem elejében ifjúságomtól fogva való életet viselését, és minthogy minden emberi hálálatosság között hazánknak, nemzetünknek tartozunk mindenek felett több jóval. Erdély országát, mint édes hazánkat, ki minket szült, nevelt és tartott, kinek sok javát vettük, és lassan-lassan valamilyen Istennek kegyelmességéből vezéreltettünk, eredeti mindazoknak hazánkból volt, azonképpen voltunk után is, hírünket ott igyekeznünk inkább terjeszteni, nevelni és dicséretes emlékezetünket hagyni. Most utóbban, ilyen számkivettetett szabású állapotomban, mikor sok hasznos, emlékezetes és az egész kereszténységnek javára való szolgálatommal hazámat magamhoz kapcsoltam valam, ugyanaz ő felsége áldóival, vállóim foglalásával, minden törvény nélkül elkergetélek az ő felsége hítsége mellől, életem oltalmáért fegyverre fogvám az ő felsége hadai ellen, egy szerencsét próbálván, igaz ügyemben és nyilvánvaló igazságunkban, Isten megsegítvén, oly áldást mutat a dolgaimban, ki mind maga, és minden emberi reménység kívül, mint Mózes régen a pásztorságból, Dávidot a juhok paklából, a bújdosó számkivetett Jeftét felvette, és a népek fejedelmévé királyává tettem, azonképpen engemet is először kegyelmesen nemzetintől, ki hiteknek és régi szabadságoknak megkeresésért mellé támadtak volt, fejedelmévé választván, azután egész Erdélyországa is hasonló állapotra fakadván, melyben annak utána csak hamar a két hatalmas császárok közül az egyik, a török, meg is koronázott, a másik ezen fejedelemségemben konfirmálván az impériumi fejedelmek közé választott. Mely csodálatos
csodálatos velem való nagy jó téteményéért, noha én tehetségemmel, teljes életemben éjjel, s nappali hálálatosságommal tartoznám, de most ilyen állapotomban, amelyre az ő szent akaratjából jutottam, levonulván előtte teljes szívből, rövid szóval hálát adok ő szent felségének, hogy engemet méltatlan férget minden időknek előtte erre rendelt, választott volt. Légyen azért ő istenségének szent neve, menjen és földön, mindörökké áldott, szent és dicséretes. Olyan, mint a terméskő, amelyen a századok viharai egyetlen
sem hagyta. E nyelv a legrégi és legbücsőségesebb emlékműve a nemzeti önállóságnak és szellemi függetlenségnek. Amit a tudósok képtelenek megfejteni, azt elvégzik. A nyelvvizetben csak úgy, mint a régészetben. A régi egyiptomi templomok alapjai, amik egyetlen kőből készültek, nem magyarázhatók. Senki sem tudja, honnan származnak, melyik helyből szerezték a csodálatos képződmény, vagy miként szállították és emelték helyére a templomokban. A magyar nyelv kialakulása ennél sokkal bámulatosabb. Aki ennek a titkát megoldja, az isteni titkot fogja kifejteni. Kezdetben van az ige, és az ige van az Istennél, és az Isten vala az ige. Azt hiszem, egy kicsit emelkedettebb hangulatba fogunk ma hazamenni, de még mielőtt hazamennék, szeretném bejelenteni a testvér főszereplőjét, másik főszereplőjét, az Antal házastár, Antalné, Sebestyén Ágnes és Antal Imrét, akik őshonos székelye. Imre Csíkmadarason született, Ági pedig Erdőszent Györgyön, azt hiszem, ahol angol királynőnek az ibanya is, ugye nagyon jó hely. Mind a kezdel mérnökök, Ági vegyészmérnök, Imre elektromérnök, és a 80-as évek végén menekültek el Csalódó Romániájából, és Ausztriába telepettek le. Most már elveszett haza a szülőföld, aztán még közelebb hozta hozzájuk a magyar népzenét. Nagyon sok helyen felléptek, és fellépnek mind a mai napig. Különböző díjakkal honorálták az ő művészi tevékenységüket. Pro Kultúra Hungarika díj 1998-ban, Mocskai díj 2005-ben, Bartók Béla emlékdíj 2006-ban, és a Magyar Művészetért Expedíz 2011-ben. És most, amiről beszéltünk az előbb, a magyar nyelvnek a szépségéről, akkor most ők ezt zenébe fogják elmondani, és fogadják őket szeretettel. Rendhagyó módon fogunk indítani, mert a rendhagyó napokat, perceket, órákat élünk. Húsvét után vagyunk pár nappal, és ahogy jövökettünk errefelé, a megelőző napokban is, ezzel kapcsolatban két kép, és azt mondom, hogy két fénykép az, ami meghatározta azt, hogy én most pár mondatos szöveget mondjak, és utána ezzel kapcsolatos énekcsoportunkat is önöknek átadom. Az első kép egy magából tikert, drogos, kufár, csőcselék, aki birtokba veszi a városnak bizonyos részeit, és abszolút semmi szent nem létezik számukra, holott tudjuk, hogy húsvét a kereszténység legnagyobb és legszentebb ünnepe. A másik kép viszont ennek az ellentéte. Vasárnap, húsvét vasárnap reggelén Csíkszeredában a Szabadságtéren több ezer ember összegyűlve, katonás rendben, egymással sorok szembefordulva, elejükbe letéve a raginás kosár benne a megszentelendő étel, varottas hínzett terítővel leterítve, csendbe várakoznak, hogy eljöjjön az ételszentelés áldott pillanata, közben, csendben egymásnak a szomszédok kellemes húsvéti ünnepeket kívánnak, és egymás egészsége felől érdeklődnek. Melyik képnek van jövőben mutató értéke? A válasz nagyon egyszerű, az, amelyiknek múltja van. A csíkszeredai események azok
évszázados múlttal rendelkeznek az egész székelységben, de az egész Kárpát-medencében. Sőt, mi tudjuk azt, hogy még Ausztriában is van ételszentelési szokás, csak éppen valamiért kimaradt, és akkor, amikor a feleségem édesanyámmal elvitték a szenteltetni valót, akkor a plébános nagyon meglepődött pozitív értelemben, és azt kérte, hogy tegyék fel az oltára, és ott fogja megszentelni, hogy lássák az osztrákok is, érdemes az, ezt a dolgot továbbadni. És akkor azt mondtam, hogy a következő mondatokban megkérem, hogy én azt fogom mondani, hogy voltak, önök meg helyettesítsétek azzal, hogy lesznek. Mert voltak idők, amikor a hétköznapok, az ünnepek voltak. Mert voltak idők, amikor szántani, vetni, gyermeket nevelni és Istent imádni, ezek a hétköznapok és az ünnepek velejárói voltak, és ezek egymást segítették. Mert voltak idők, amikor az emberek érezték a természet műtetését, és együtt éltek a természettel. Mert voltak idők, amikor énekelni és imádkozni ugyanazt jelent. Dicsérni az eget urát. És láttuk most, hogy Bocskainál a testamentumában is, de hallottuk, hogy az esküjében is, és az őt köszöntő szövegében is minden második mondatban ott van az Isten, ott van Jézus Krisztus, ott van a Szent Háromság, mert ez egy teljesen velejáró. És most ennek a szellemében fogadják azt a kis énekcsoportunkat szeretettel, ami úgy ebben a nyelvben élünk végső menedékünkben így nincsen belegondolva, mert az húsvéti lehetőség, de meg fogják érezni, hogy teljesen ott a helyen.
tartózkodjon, megszabadjon. Felálló fák, tévedett fejet hajtanak. Én madarok, véres könyvek. Thank you.
Remélyi Sándor, az ige. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek, és áldottam elítsétek a szót. A nyelv ma néktek, végső menedéktek. A nyelv ma tündér vár, és katakomba. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. E drága nyelvet porrá ne törjétek. Ne nyúljon hozzá avatatlanul senki. Ne szaggassátok szirmaid a rózsafát, mely hova nyílt. Úgy beszéljek ma, kiki magyarul, mintha imádkoznak, mintha aranat, tönnyét, mirhát hoznak. És aki költő, az legyen király, és pap, és proféta, és soha más. Nem írni dalhoz, főpapi dallához, s királyi nyelvhez kórus dadogás. Vigyázzatok ma jól, mikor beszéltek. Vigyázzatok, a nyelv ma szent kenyér. Ki borát iszta, élet borát iszta. Erre néz, s csak néha-néha vissza, s a kerület többé nem tudják. Thank you.
ide tartozik. Ezt az elején szoktam elmondani, ahogy indítjuk ezt a műsort, de most ugye rendhagyoló, de azért három mondatot beteszek abból a szabad részből is, hogy hogyan vált össze ez a műsor, hogy a nyelv ma nélkülünk végső mellékünk. Miért tartottuk ezt fontosnak? Ugye a 21. századi nyelvi elposványosodás ellen valamilyen módon harcolni kell. Nem kell senkinek elmondjam, hogy hogyan posványosodik ez a nyelv, hiszen láttuk. A komputer szerintem a mobiltelefon az a hatását kifejtette, de azért gondoljunk bele, hogy őseink már 3-400 évvel ezelőtt SMS-eztek. Ugyan az SMS nyelv az teszi tönkre, mindent rövidítve, csak az első betűt kiírva, stb. De amit mondtam, őseink már több száz évvel ezelőtt SMS-eztek. Hogyan hangzott egy SMS? Hogy nézett ki egy SMS küldés valamikor régen? Emlékeznek még az első dalra, ebből az utolsó csoportból. Repülj, madár, repülj, men a sárga repülj. Hát egy évesen meg vagy a galambodnak vállára ülj. És akkor küldte az üzenetet, hogy ha kérdi, hogy vagyok, mondjad, hogy rad vagyok, szerelem tömlöcben tartunk, vasba vagyok. És akkor visszajözett. Jött az SMS-en. Rab vagy, Józsán, rab vagy, én meg beteg vagyok, de ha eljössz hozzám, akkor meggyógyulok. És micsoda szép SMS szöveg. És a mai, főleg a mai modern telefonokban ez mindenféleképpen le lehet és gyorsan írni, hogyha valaki a rózsájának valóban ilyen magas és egekbe szárnyaló vallomás, szerelmi vallomás szeretne közvetíteni. És akkor most jön a ide megírt szövegem, ami körülbelül másfél perc. Az én hitemért, az én hordozatomért kínhalált szenvedék, mint Krisztus Urunk, de én azt nem vetem el, nem hagyom el, ami az én édesapámtól, édesanyámtól reálban adott. Nem. Sem hitemet, sem hordozatomat, sem nyelvemet. Mondta az egyik éneklő csámú asszony. Még a legelején, amikor a menekülésben magammal vitt furuján a menekültáborbannak ezenbe vettem, már több mint 25 éve, megtapasztaltam, hogy ennek az örökölt és magunkban hordott kincsnek, hordozatnak, aminek népdal kultúra a neve, milyen óriási hatása és ereje van. Azóta is, és az egész Kárpát-medencét járva érezzük, mert visszasugározzák, hogy a tiszta forrás milyen csodálatosan tiszta érzelmeket tud a felszínre hozni. Ebben megmártózni, megfürödni, megkapaszkodni, vagy csak egyszerűen elmenni lehet, és kell is. Szükség van rá. Csoda ez, nevezhetjük annak is. Egy-egy régi népdalunkban a távol tüzek füstjét megélt erdő subogása, a széna illatú puszták lányai által megérintett virágok nevetése, az elkényszerülő vagy hazavágyó álmaival tündérkertén varázsolt szülőföldje utáni kesergése csendül vissza. Hősi regényeket mesélnek, vagy a legmélyebb bánatot, csalódás, vagy a legcsodálatosabb szavakkal a szerelmet. Népdaljainkban egyedülálló dallam világán túl anyanyelvünk legszebb gyöngyszemei görögnek előre. A tavasszal nem nő, búzapirulásra, ha még akkor sem nő, szőlővágyulásra. Csodálatos, találó megnevezése lehetne akár a két évszaknak is.
napjainkban, amikor az anyanyelv szorványosodása ellen már az anyagországban is küzdenünk kell, a néptal olyan, mint egy áldásos májusi eső, ami felüldülést hoz, új reményeket fakaszt, ami a naponta ránk rakodó nyelvi koszt lemossa, elmossa. Ezért a költő szavaival mondom, fiaim, ti csak énekeljetek. És minden ilyen ének egy tisztító, rüllyed fakasztó tavaszi zápor legyen, mert csak a tisztán megtartott nyelv lehet nekünk végső menetünk.
kányálisától. Be kell hordanunk, hajtanunk mindent, a szavakat is. Egyetlen szó, egy tájszó sem maradjon ki, semmi sem felesleges. Zuhoghat akár 40 ezer nap és 40 ezer éjjel, ha egy buboréknyi lelkiismeret furdalás sem követi a váltát. Mert leapad majd a víz, és felszáll majd a sár, és akkor majd a megőrzött, a meglévő szóból újra teremthetjük akár az első múzaszemet. Thank you.
szívem öbben rajta, és Istennek érte nagy hálámat adok, hogy én ő kegyelmeket és azt az országot, mint édes hazámat, most mindenféle ellenségtől megszabadult állapotban vagyok. Ezeknek utána, mint nemzetemnek, hazámnak igaz jó akarója fordítom elmémet a közönséges állapotnak elrendelésére, és abból is az én tanácsomat, tetszésemet igazán és jó lelkies mérettel meghagyom, megírom, szeretettel intvén mind az erdélyeket és magyarországi híveinket az egymás közt való szép egyességre, atyafiúi szeretetre. Az erdélyeket, hogy Magyarországtól a más fejedelemség alatt lesznek is, el ne szakadjanak. A magyarországiakat, hogy az erdélyeket el ne taszítsák, tartsák ő atyafiainak és ő véreknek tagjoknak. Ha a fejedelemségek, amint szokott lenni, vagy Erdélyben, vagy Magyarországban változnak, ő maguk között a respublikák, az egyességet a mostani konfederáció szerint tartsák meg, és az idő, amit hoz, egymás javának engedjenek, és egymás javáját fájlalják, és mindenekben oltalommal, segítséggel légyenek egymáshoz. Mert tudó dolog az, hogy az visszavonással nagy birodalmak is elromlanak, viszont az egyességgel kicsinek is nagyra nevekednek. Magyarországot és a mi nemzetünket idegen földről kiszállítván az egyesség erre a szép földre plántálta, nagyjá nevelte és sokáig virágoztatta. A visszavonás viszont megszaggatta, elrontotta és ebbe a jó napba hozta, amelyben most vagyunk. Számban az ízi az egynehány esztendőkben micsoda romlás hozott, hogy a magyar egymást rontotta, vágta minden nemzetségünket, még a nyilvánvaló ellenségieknek is előtte, szidalmunkra, gyalázatunkra. Óljon az Isten minden keresztény lelkiismeretet annak csak gondolatjától is. Minthogy keresztény hitünk tartása szerint az Úristen lelkünket e testünkből az itt vezetők száma közében megkívánván testünknek eltakarítására is gondunknak kell lenni. Az Urakat, tanácsunkat és minden reméli híveinket szeretettel kérjük és kínjük. Előttök viselvén mind édes hazánkhoz és nemzetünkhöz jó akarattal megmutatott szolgálatunkat, és ha mi abban hátra maradott volna is, arról jó akarattal való szándékunkat, hogy Isten az ő kegyelmek választásából immár mire hívott volt közöttük, és micsoda állapotra rendelt volt. Mi, ami temetésünknek helyét rendeltük Erdélyben, Gyulafehérvár ott, mint szerelmes hazánkban, mint hogy az odavaló fejedelmet ott szoktak elejétől fogva temetkezni. Kérjük ő kegyelmeket szeretettel, nem nagy pompával, sem nagy költséggel, hanem amint a mi állapotunk és a mostani időnek fogyatkozása szenvedi, temessenek el bennünket tisztességesen. Írták Kassa szabad városában 1606. december 17-én. Thank you.
Egy édesanyó útra való szavai első osztályú gyermeke számára. Drága gyermeke, szeptembertől első osztályos leszel. Magyarok vagyunk, magyar nyelvű iskolában tartunk. Nagy-nagy élmény vár az iskolában téged. Megtanulod, hogy Álmos, Árpád, Szent István, Mátyás király, Bocskai, Rákóczi, Széchenyi, Kossuth nem csak névsor, hanem történelem. 1100 éves és fényes. Nekünk Károly Gáspár nyelvén hangzott magyarul az isteni ügye. Balassi költőként és magyarként lett Európa. Zrínyi magyarul vezényelte a törökre elejüket. Kazinczy életét tette anyanyelve gyarapítására. Kölcsei történelmi imád írt meg. Szabadságod joga Petőfi szavával erősödik meg benne. Aranytoldiában nyelvünk erdőzúgását hallod. Adival sírni tanulsz, szárnyalni, zuhanni. S később József Attila szavával sukod majd a legszebb földi érzést, kedvesen szívébe. Így és nyelven érzve öntött emberi hitvallásokat erősít. Gyermekem, a kenyér, a föld, a só, otthon, öröm, szeretet, születés és vég, csak anyanyelveden érhető mélyen. Csak ezen a nyelven hatnak a gyökerek. Csak így lesz döbbenet a halál, mennyei érzés a szeretet. Hogy ki volt nekünk Kodály, Munkácsi, Szent Györgyi, megtanulhat. Tudd azt, mi által lettek nagyok, anyanyelvükön művelődtek. Tudd, az anyanyelv emel emberné. És tudd, hogy jól vigyázz, mert anyanyelvét bízták rá a századok, és azt meg kell védeni.
Ilán a magyarokhoz. Ó, jól vigyázz, mert anyád nyelvét bízták rád a századok. Azt meg kell védened. Hallgass reám! Egy láthatatlan lángolás teremté meg a nagy világot, benne az lobog, mert néked is van lángod. Szent enyel, több kincsed nincs neked. Oly csodás nyelv a magyar, révület fog el a rágató is. Ne hagyd hát, hogy elmenüljön, visszasüllyedjen a ködbe, melyből származott. E nemes szép alakzat, rossz idők futottak el feletted, megbontott a téli gond, és romlásodat hozta, megtapottak. Megbolygatták hitedet, az eszed megzavarták, szavak áradatával ellették. Áradás szennyével borították be kertjeid, vad vízi szörnyek ették virágait. Majd a vadburjánzás mindent ellepett utána. Oly termés volt a térségeket, emberek, hogy küszökké vált minden, aminek sugárvá kell leszögnie. De légy türelmes, szólok hozzád, vedd a Libanon ős cédrusát, e 3000 éves szüzet, ráhivatkozom, mert onnan vándoroltam egykor erre. Tekintsd őt, türelmes párdájával hajladoz a szélben, nem mi a jó. De bölcsen hallgat, s vár, amíg a negyedik nagy évezredben kibonthatja gyümölcsét a nagyvilág elé. Stán ez a sorsod itt. Ki fénnyel sötétséget osztott, holdat ejt, s élőt emel, borulatodra majdan rátekint, hall meg szavam, én prófétáktól származom. Tisztelt vendégeim, befejezésül hallgassuk meg, és ha tudjuk, énekeljük az énekesekkel a Bocskai indulót, és aztán ne menjünk sehova sem, mert akik ilyen kitartott voltak és eljöttek ebben a tavaszi télben, a Bocskai István Társaság meghívja önöket egy pohár pesgőre. És akkor még egy kicsit beszélgetünk, hogyha van idejük és idejük hozzá. Thank you.